Védberet vagyok, lássuk mit tud kicsi Muki Sensei. 10. Azért értitek, hogy azért a jó reklám mindig meghozza a Money in the Bank-et. A SmackDown-on. Na figyeljük, kicsi Muki Sensei-t, odané. Teszi-veszi, hazaviszi, Nóti futi, Rotyi kuki lövés. Odané kipattanó, de nagyon lecsó. Fut kicsi Muki. Bevallom, hogy én tanítom őt, úgyhogy figyeljetek majd, milyen kicsi Muki. Kirúgta a maradék földet. Legyen a csokit. Én egy kis taszajtos csoki. Oda kentem a csoki. Ott. Ráró, a buksika. Buksi, helyedre. Buksika, helyedre. Szia vagy? Jó van. Úgy beelúgtam a... Hogy... Na, kicsi Muki, rúgjál már egy górúgykágy. Úgykágy. Na, várjál. Hú. Na. Várjál. Ja, hallod, így vagyok, hogy itt ketten. Na, most ez így jó. Na. Fogok indulni, készjen fölötti arra. Fasz végre. Na, Rotyi kuki egy kicsikét. Figyeljetek ám. Másik oldalra menjél. Csira. Jaj, nézzük. Azért kuksit zászok ezt. Szép volt. Látni engem kicsi Muki Sensei-ecske? Luki. Hát, ja. Na most nézd mi, mert a Geci milyen gólt lőtt. Azért lőhetnél még ilyeneket. Fordítsad a kézi munkai kamerát. Kézi munkát? Ja. Geci, ezt figyeltétek, hogy szállt. Lassítás. Ó, Geci. Felső kapufa. Várjatok, mindjárt jövünk. Már itt is vagyunk. Beszállok én! Jó. De azt kuki. Várjál. Na, várjál. Várjál, érintő. Azt figyeljétek majd. Na. Csaszi. Anyád. Ne figyeljétek Dényúváron. Boríts! Ha beérek, boríts! Állj ki onnan! Hát, feladjutok! Hát, kösz! Hálósfonyok. Jó utó. Kicsi bugya, fú. Anyád, sások, én a fonyok vagyok. De ez a kuki. Passzolj, Big Bro. Jó. Jaj! Ha? Menj már labdáért! Ja. De búzza!
Biztos, biztos. Hagyjad, ez nekem jó. Van egy távoli? Na, egy távoli. Azt majd nézzük el. Na, most én? Jó van. Hozzd a labdát. Passzod le. Szikok. Angyal föld. Komálmosi kutya kuki. Van egy utad. Basz meg. Amúgy csak elmesélem, hogy ez föl fog menni a YouTube-ra. Ha megnézitek, örülni fogok. Olyan szavakat találtok benne, amiket még nem hallottatok. Már Ratyit, a Csokit, a Budit, azt hallottátok, de Csicsolinát is hallottátok, de Ratyi Marti ezt nem annyira. Na, megy tovább. Az nem ment messzire. Faszom, földül ez a geci. Mindegy, annyi elég lesz. Még megyünk egy kicsit a Krisztián. Megy a labda után. És... Gyere közeled! Gyere, gyere, gyere! Még gyere, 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 gyere! Tibi, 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 tibi vagy-e? Gyere, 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 gyere!